El tudsz indulni? Meg tudod magad lökni? Gyere ide, Lida. Úgyis jó, hagyj menjenek el, apukája fölveszi. Kérek majd óriást, meg törpét. Ez most a repülő? Jó. Akkor ne csináld. Mehetsz tovább. Nagyon jól csinálod. Most kérek egy törpét. Törpe. Nincs törpe? Törpe. Csak repülő. Úgy. Óriás. Óriás. Mehetsz tovább. Jó, mehetsz arra is. Melyik lifthez akarsz menni? Akkor menjél arra. Jól ide csúsztál? Igen. Jó volt a lecsúszás? Szeretsz síelni? Ádi, szeretsz síelni? Ádi? Itt a olja. Jó. Folyik az orra a Lizinek, igen. Szeretsz síelni, Ádi? Aha. Aha. Integessél. Na, köszönjük. Szívajnok. Síbajnok? Én is vagyok. Nem. Én. Jó. Mert nem kiabálok.